Köszöntöm nézőinket! Önök Tűsarok nélkül című műsorunk legújabb adását látják. A szem a lélek tükre, és egyben az egyik legkülönlegesebb érzékszervünk. Ezt vallja mai vendégem is, aki évekkel ezelőtt a látszerészmesterséget választotta hivatásul. Az azóta eltelt időszakban saját optikát nyitott Baján és országszerte több városban. Ő nem más, mint Lipokatics Anett optometrista, látszerészmester, a Lipooptika Kft. Ügyvezetője. Köszöntelek, Anett, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásomat. Köszönöm szépen én is, és a nézőket is köszöntöm. Menjünk vissza egy kicsit a történeted elejére, hiszen ahhoz, hogy hiteles szakember legyél, rengeteget tanultál. Hogyan választottad annak idején a látszerészmesterséget? Édesanyám hatására, illetve ötletéből kifolyólag indultam el ezen a pályán, egy bajai látszerész műhelyében, optikájában, hiszen egy gyönyörű szalont látott meg anyukám, és úgy gondolta, hogy mint lány, ez egy nagyon szép szakma, különleges emberekkel tudok találkozni, minden nap újdonságokkal, minden arc más és más, és ez mellett kihívás is. Először ugye, mint látszerész kezdtem meg ezt a szakmát, ennek van egy bizonyos lépcsője, érettségi után ugye látszerésziskola, ott megtanultam a műhely csinyát, binyát, a lencséknek az eladását, az arcformákról nagyon sok mindent, majd szakmai tapasztalat után lehetett mennem optometristának, ami a Semmelweis Egyetemen van, mint főiskolai kurzusa. Oda 4 évet jártam, és ezáltal tanulhattam meg azt, hogy én is tudok szemet vizsgálni, szembetegségeket felismerni, ami egy újabb kihívás, egy újabb kaput nyitott meg előttem, ami hihetetlen tudással, élménnyel párosul. És ezt a két területet akkor remekül tudod ötvözni is a munkád során, tehát akkor össze tudod ezeket hangolni. Igen, lényegében ugye a páciens fogadásától, akár a szemüveg elkészítéséig mindent végig tudok vinni. Fontosnak tartom, hogy a dolgozók is folyamatosan képzéseket kapjanak, mind szakmai, mind egészségi, tehát mindenféle területen próbálom őket oktatni, és különböző előadásokra is járunk velük. Célom, hogy minden dolgozóm végzett látszerész legyen, hiszen úgy tudnak kellő tájékoztatást adni a vevőnek. Folyamatosan vannak tanulóink, néha ez egy kicsit nehezebben megy, nekik is be kell állni a munkába, úgyhogy sokszor a vásárlóktól türelmet kérünk, a kis bakikért elnézést, de úgy gondolom, hogy felveszik a ritmust a lányok is. Menjünk akkor kicsit ennek az elejére, a vállalkozás elejére. Megvolt akkor a szakmai tudásod, a szakmai gyakorlat, a tapasztalat, és akkor úgy döntöttél, hogy te a saját lábadra állsz, és egy saját optikát nyitsz. Ez hogyan jött az életedben? Mindig érezted, hogy neked a saját utadat kell járni? Hiszen egyrésztről persze van egy szakmai tudás, de másrésztről egy saját vállalkozás azért nagy bátorságot igényel, hiszen oda kell üzleti érzék. Az iskola mellett már 14 éves korom óta dolgoztam. Különböző területeket ismertem meg így ezáltal minden nyári munkával, és akkor 16-7 éves korom óta pedig hétvégente is dolgoztam. Tehát iskolának vége volt pénteken, iskolatáska be, gyerünk munkába fel, és ez így berögzült az életembe, hogy próbáltam mindig egy picit többet kihozni saját magamból. Éreztem túlzással, hogy valaha egyszer lesz egy saját vállalkozás. Felmenőimtől is tanultam ebből, mert nekik is volt saját vállalkozás, tehát azért nem volt idegen teljesen számomra a dolog. De egy nagy merészség kell a mai napon egy vállalkozáshoz. Hogyan vágtál bele a saját optika megnyitásába? A Cserba optikában dolgoztam, és Gyuri Báék úgy döntöttek, hogy az egyik üzletüket, a keceli üzletet el fogják adni, és ezáltal jött úgy nekem, hogy akkor, mint én ottani régi dolgozó, hagyjárak annyi előnnyel, hogy esetleg én tudjam tőlük megvásárolni ezt az optikát, és így indult el most már 13 évvel ezelőtt a vállalkozásdi. Aztán ugye Kecel nincs nagy távolságra, de azért az, hogy egyedül mentem, akkor jártam a főiskolára is, úgyhogy vizsgaidőszakokban azért kemény volt, meg csiszoljak is, a vevőket is teljes mértékig kiszolgáljam. Így az ottani dolgozóval megegyeztünk, hogy teljes műszakban visszajön,
Én pedig 2010 márciusában Baján megnyitottam a második üzletet. Ott ketten voltunk egy fiú kollégámmal, ő volt a műhelyesünk, ő is nagyon sok mindenre megtanított, ami nekem is újdonság volt. Úgyhogy így jó párost alkottunk, én a vizsgálat, ő a műhelyes dolgok, és akkor így kezdtük el a továbbfejlesztést a többi dolgozóval. Rá egy évre nyitottam a szexárdi üzletet, ott szintén egy régi látszerész tanuló kollégám jött hozzám dolgozni, majd az idei, vagyis a tavalyi évben nyitottam egy üzletet Tompán, az most már egy éves lett az is, és az év végén pedig Szegeden lett még két üzlet. Folyamatosan fejlesztesz, folyamatosan bővülsz. Ez mekkora kontrollt igényel számodra, hogy ennyi városban van optika, ez mekkora jelenlétet igényel részedről? Szerencsém van, azért nagyon sok mindent meg tudnak oldani a lányok. Vannak szemvizsgáló kolléganők is az üzletekben, tehát azért úgy próbálom egy kicsit eloszlani a feladatokat, de természetesen azért ez nem azt jelenti, hogy nem kell jelen lennem. Be van osztva, hogy melyik nap melyik üzletbe megyek, melyik városba, mikor, hol vizsgálok. Tehát ez egy szervezést, egy nagy szervezést igényel, hiszen van, amikor akár reggel 6 órakor én már kezdem a munkát, és késő estig. De te magad is folyamatosan fejleszted saját magad, folyamatosan képzed magad. Ez egyfajta példaként is szolgálhat akkor a kollégáid számára, hiszen te magad is dolgozol is az üzleteidben, nem csak az elefántcsont tornyodból osztod a feladatokat. Igen, bízom is benne, hogy ez nekik is példaértékű, és az új generációnak hát ha egy olyan inspirációt adok, ami őket is abba az irányba indítja meg, hogy a szakmájukban a legjobbak lehessenek. Bízom benne, hogy ez a sok tanulás, képzés mind a szemvizsgálatban, mind az eladásainkban megmutatkozik. Fontosnak tartom azt, hogy ha el is végzünk egy iskolát, azért továbbképezzük magunkat, de ez úgy gondolom, hogy számomra tényleg egy könnyű feladat, hiszen egy olyan szakmát sikerült választanom, amit szívből szeretek. Folyamatosan tartod is a lépést, tényleg a legújabb innovatív technológiákkal, a legstílusosabb szemüvegkeretekkel. Ez is akkor előnyödre válhat a konkurenciával szemben? Ezt fontosnak tartod? Fontosnak tartom, hogy személyzetileg is meginduljunk abba az irányba, hogy minél több páciensnek segítséget tudjunk nyújtani egyéb szembetegségekben. És sajnos azt látom a mai világban, hogy egy egyszerű szemvizsgáló egység már nem elegendő ehhez, nekünk is tovább kell lépni és fejlődni kell. Vannak olyan vizsgálati módszereink is, ami nem igényel akár szemészeti beavatkozást első körben, mint például szemcseppadását, és hihetetlen felbontású képeket tudunk a szemfelszínről, a szemfenékről készíteni. Hatalmas felelősséggel jár a munkád, ezt hogyan tudod kezelni? Hát ezért nagyon jó az, hogy vannak azért orvosokkal is kapcsolatunk, és bízom benne, hogy ez továbbra is így jó kapcsolatként fog maradni, hiszen vannak azok a területek, amit nekünk már tovább kell adni, mint optometrista, és ehhez szükséges az, hogy a jó viszony és a kapcsolatok meglegyenek. Hatalmas felelősség, hiszen a látásunk egy életre szól, hogyha ott valami elsiklik, akkor azt nagyon nehéz visszahozni. Ezért is buzdítom sokszor a szülőket arra, hogy a kisgyermekeket már időben vigyék el szemészeti szűrésekre. Nálunk csak játékosan működnek ezek a dolgok. Ha valakit kiszűrünk, akkor azt egyértelműen szemészszakorvoshoz küldjük. És akkor ezért nagyon fontos az is, hogy a kollégáid, az alkalmazottaid szintén szakképzettek legyenek, ne csak kedvesek, aranyosak és az értékesítésben jártasak, hiszen akkor őnekik is nagy a felelősség. Természetesen, hiszen ugye tájékoztatni kell, vannak speciális lencsék is, akár gyerekkorba, felnőttkorba, és azért tudás nélkül azt nehéz azért elmagyarázni, főleg annak, aki ugye nincsen minden nap benne ebben a dologban. Említettük ugye itt a felelősséget, mi az, amit még kiemelnél a munkád kapcsán, ami kifejezetten ebben a vállalkozásban, ebben a szférában nagyon fontos? A megbízhatóság. Tehát, hogy biztonságban érezzék nálunk a dolgozók magát, szeressen bejárni, dolgozni, megteremtsük nekik azokat a feltételeket, ami miatt tényleg szívesen jön be dolgozni hozzánk. És akkor nálatok meg is van ez a jó kis csapatmunka, kollegalitás, de akkor mellette megvan, úgy érzed a tekintélyed is? Tehát, hogy milyen vezetőnek tartod magad?
Hát bízom benne, hogy megvan. Szeretem velük azért a baráti kapcsolatot is kialakítani, hogy ne az a nagyon szigorú főnök legyek. Nem is tartom magam túl szigorúnak, sok esetben nem is vagyok az, ami kis javításra szorulna. De úgy gondolom, hogy meg tudunk beszélni dolgokat, és ez ilyen partnerré is alakít minket. Volt akár az évek során olyan, hogy úgy érezted, hogy nőként mondjuk nehezebben érvényesülsz az üzleti életben? Úgy gondolom, hogy jókor jó kapcsolatokat tudtam kialakítani, illetve amikor már tanuló voltam, én akkor is érdeklődtem, utána olvastam. Szerencsém volt, mert megengedték a korábbi főnökeim, hogy kereteket válogathassak, tehát, hogy amikor én elkezdtem a vállalkozást, akkor én nem akkora fejessel ugrottam be, mint egy teljesen tudatlan, hanem azért már ott a korábbi szakmai tapasztalatokból megvoltak ezek a kapcsolatrendszereim. Úgyhogy úgy gondolom, hogy engem úgy elfogadtak. Nem mondom azt, hogy néha nem hallom, hogy igen, nő létére mit keres itt és miért így csinálja, de úgy gondolom, hogy tettem le az asztalra azért olyan dolgokat, amivel bízom benne, hogy most már azok is elfogadtak. Hiteles tudsz lenni így valójában? Bízom benne, igen. Hogyan kezeled a stresszes helyzeteket? Van-e valamilyen mantrád, van-e valaki, vagy valami, ami segít ezekben a nehezebb helyzetekben? Nagyon szeretek olvasni, és az kikapcsol, illetve a családommal töltök el olyankor egy kicsit, amennyi időt tudok, kisebb, nagyobb időintervallumokat. Lényegében így tudok kikapcsolódni, amikor kirándulunk, amikor olyan dolgot csinálunk, amikor tényleg az üzlettől messze vagyok, és akkor nagyon sok minden ötlet eszembe is jut. Tehát van, hogy hétvégén ezt így kéne csinálnunk. Jön az ihlet. Jön az ihlet, de nehéz elvonatkoztatni, hiszen azért valóban, amint említettük, azért ez egy hatalmas felelősséggel jár, hiszen azért itt családok megélhetése is múlik rajtam. Ha én egyet hibázok, akkor nekik se lesz túl jó. Tehát észnél kell lenni. Milyen előnyökkel jár esetedben a vállalkozói lét, és milyen hátrányokkal? Persze, ha van ilyen. Hú, ez egy jó kérdés. Előnyökkel bizonyos fokú szabadság biztos, hogy jár mellé, ami egy picit mozgalmasabbá tudja tenni az életemet, tehát nem az van, hogy minden nap egy adott munkahelyre megyek be, hanem tényleg ezzel a 6 üzlettel annyi embert ismerek meg, és annyi életformát látok, ami egy teljes, egy olyan látáskört ad, ami mások életébe bepillantást nyer. Ezt nehéz amúgy sokszor feldolgozni. Tehát néha... Rengeteg információ. Igen, rengeteg információ, és ez egy bizalmi munka olyan értelemben, hogy azért itt meg kell sok mindent osztani egymással ahhoz, hogy tényleg egy tökéletes szemüveget csináljunk, és azért sokszor az élethelyzeteket is megismerem. Ez nehéz. De az mellett meg nagyon szeretem. Sőt, mondhatom azt is, hogy megtiszteltetés is az, hogy vannak olyan szülők, akik gyermekükkel jöttek hozzánk 10 évvel ezelőtt, és most már azok a gyermekek is szinte szülőkké váltak, és hogy generációról generációra megbíznak bennünk, és jönnek, és tök jó, hogy ismerem, hogy ő milyen pici volt, és mi lett belőle. És ez biztosan nagyon jó érzés, amikor valaki nálatok először a tükörbe néz úgy, hogy korrigáltátok a látását, vagy mondjuk akár csak egy stílusos, szép keretet ajánlottatok neki, amivel úgy érzi, hogy kicsit megújult az élete, igen, visszakapta a látását, ez akkor rögtön fel is tölt? Fel, igen. Főleg a pici gyerekek nagyon cukik, amikor felhúzzák a szemüveget, és jé, látunk. De vannak olyan esetek is, amikor valaki olyan élethelyzetben van, hogy kicsit nagyon maga alatt van, és pont akkor jön hozzánk, és mikor felhúzza azt a keretet, és egy mosolyt, egy, mondjuk egy középkorú hölgy, és látszik rajta az a boldogság, hogy most ő végre ismét nő lehet, akár. Igen.
Tudom, miről beszélsz. Annak idején Harry Potternek hívott a nővérem egy darabig, amíg szemüveges voltam. Persze azóta már nagyon szép keretek vannak, de én is, amikor például kontaktlencsét kaptam, akkor úgy éreztem, hogy visszakaptam az életemet. Szó szerint, hát tini korban is ugye nagyon fontos ez, gondolom, hogy ki hogy érzi magát a bőrében. Bár most divat a szemüveg. Igen. Úgyhogy vannak olyanok is, akik azért keresnek fel minket, hogy dioptria nélküli szemüveget szeretnének. Igen, öltöztet igazából egy kiegészítő már gyakorlatilag. Pörgősek a napjaid, ez gondolom nagyon precíz időbeosztást igényel, és emellett egy kisfiú édesanyja is vagy. Hogyan tudod összhangba hozni ezeket a feladataidat? Otthonról azért sok segítséget kapok a párom révén, illetve a nagyszülők nagyon sokat segítenek, ez máshogy nem is működne. Amennyi időt tudok a gyermekkel tölteni, azt megpróbálom tartalmasan. A hétvégét azok általában azért róla szólnak, tehát próbáljuk úgy szervezni, hogy kirándulásokkal, programokkal, akár most, hogy jön a jó idő végre, biciklizéssel, nagy beszélgetésekkel, amennyire engedi, mert azért fiú és ne, ha nem mindig úgy jön össze a dolog, de akkor szoktunk azért természetesen társashozni, amikor tényleg úgy vele, illetve neki van két féltestvére is, és őket is mindenbe próbáljuk belevonni. Foglalkoztat a kérdés, és szerintem másokat is, hogy egy vállalkozó nő hogyan oldja meg a gyermekvállalást, hiszen egy alkalmazott esetében jobb esetben ugye 2-3 évig otthon lehet, és várják vissza a munkahelyére, de egy vállalkozó esetében ez mekkora kiesést jelent, hogyan volt ez a te esetedben? Szerencsésnek mondhatom magam, mert a terhességem nagyon jó volt, úgyhogy én hát az utolsó napon este a kórházba mentem, tehát én még utolsó nap is dolgoztam. A kollégák, így idézőjelben mondom, kicsit meg is sértődtek, hiszen még ők volt egy utolsó nagy megbeszélési időpontunk, amikor ugye mindent letisztáztunk volna, hát erre már nem került sor, mert ugye én bementem a kórházba. 3 hónapig voltam otthon a kicsivel, olyan értelemben, hogy akkor tényleg a házból nem mentem ki. Akkor nagyon sokat segített édesanyám, összeszedte a papírokat, hozta. Én a papírmunkákat otthon mindent megcsináltam. A keretválogatás az otthon történt, tehát az utazók azok hozzánk jöttek, viszont 3 hónap után vissza kellett állnom. Nem szakadtál akkor ki a körforgal? Nem. Illetve hát telefonon ugye azért azonnal elérhető voltam, de a vizsgálat az 3 hónapig teljesen. Úgy gondolom, hogy utána sem volt ebből gond, mert... bár akkor már 3 üzlet volt, de úgy szépen megszerveztük az Elán életét, hogy anyukámmal kisegítve legtöbbet, hogy ő vigyázott rá, amíg én elmentem gyorsan vizsgálni, és akkor így volt, hogy utánam hozták a kicsit, tehát hogy azért úgy ez így klafful működött. A munkát határozottságot, komolyságot igényel. Otthon mennyire tudod elővenni akár a nőies energiákat, már ha a munkahelyeden esetleg háttérbe kell szorítanod, vagy azt, hogy ugye a munkahelyeden akár háttérbe kell szorítanod, azt is gondolom, hogyha egy rossz napod van, ez nem látszódhat. Mennyire tudsz egyensúlyt teremteni ezek a szerepeid között? Hát néha megkapom otthon, hogy túl szigorú vagyok. és hogy kicsit lazuljak le, nehéz elengedni, tehát tényleg az ember agyában nagyon sok minden van a napi 8, 9, 10, 12 óra után. Tehát azért az átkapcsolás azért nehézkes. Nincs néha. Az, hogy akkor becsukod az ajtót, és nem akkor minden letéve. Nem. Uh-huh. Nem. Tehát sokszor pörögnek akár egy-egy esetek, egy-egy vásárló, hogy biztos jót adtunk-e, biztos jó megoldás-e, hiszen nekem is az a célom, hogy akármilyen nagy dioptria, az szép szemüveg legyen. És akkor azért ezek úgy néha az ember lelkében, hogy biztos tökéletes legyen. Ez mellett ugye az otthoni dolgokat pedig nem szabad összekeverni, ahogy említetted, hogy nem viszem be, hogyha otthon például a kicsivel valami gond van, azt nem vihetem be az üzletbe, de ez egy nehéz dolog. Nagyon nagy szervezést igényel akkor fegyelmet az életed? Igen, igen. Tehát tényleg nem megy az, hogy sokszor meg van tervezve, hogy adott időben hova megyek, mit csinálok, vagy éppen most itt egy megbeszélés, egy tárgyalás jön közbe, és hogyha valaki, adj uram, úristen, azonnal ugratna, az nem feltétlenül működik, és nem azért, mert nem szeretném, hanem tényleg sok időt elvesz. Be vagy táblázva. De azért próbálok mindenkinek megfelelni.
Igen, és a megfelelésről magadnak mennyire tudsz megfelelni? Gondolok itt arra, hogy említetted, hogy a családdal is azért minőségi időt szeretnél tölteni, kirándultok, gyermeket nevelsz, és hogy mellette azért magadra is marad időd, vagy tudsz azért szakítani magadra is olyat, hogy tényleg feltöltődj? Ezt is a családtól megkaptam, hogy kezdjek el ezen is gondolkozni, hiszen 40 felé, még egy pici van, de nem sokára 40-en túl leszek. Fontos lenne, hogy magammal is foglalkozzak, úgyhogy az utóbbi időben, ezt nagy szónak veszem, már elkezdtem heti egyszer-kétszer rendszeresen tornára járni, de ezt bővítenem kellene. Tehát nem elég az, hogy most én leülök hétvégén és elolvasok egy könyvet, hanem tényleg egy kicsit az én időmmel még egy picit többet kéne foglalkozni. Mi az, amit egy olyannak tanácsolnál, aki mondjuk most töri a fejét azon, hogy vállalkozásba kezdjen? Van-e valami jó tanácsod esetleg, amit személyes tapasztalatod révén mondanál? Hát egy olyan szakmát válaszol, amit szívből szeret. Tehát, mert hogyha az nem úgy működik, és valami nehézség jön, akkor mostanában azt látom, hogy nagyon sokan feladják. Nehéz az anyagi dolgok is, most azért ugye ez is nyílt titok, hogy minden vállalkozásban azért nehézségeket tud okozni ez is. Fontos, hogy mindig tudjon fejlődni, és akarjon is fejlődni, de kalandra fel. Van bármi, amit mai fejjel, a mai tudásoddal másként csinálnál, mint kezdetben? Örülök, hogy lehetőségem volt ezeket a lépcsőket kijárni, amiket így a szakma legelejétől idáig végigjártam. Úgy gondolom, ha ott korábban alakul így ez a vállalkozásdíj, akkor még túl fiatal lettem volna, tehát időben léptem meg ezt. Más valahogy csinálnék-e? Olyan szakemberekkel venném még magam körbe, akik abban tudnak nagyobb tudást nyújtani, ami még egy picit összefogóbbá tudná tenni a csapatunkat. Mire vagy a legbüszkébb abból, amit a munkád során elértél? Hiszen büszke lehetsz magadra, ez nem is kérdés. Köszönöm, bár így nem szoktam magamra gondolni, hogy miben lehetek büszke, meg igazából sokszor még elégedett se vagyok teljesen. Bár, ez lehet, hogy hajt is egy kicsit előre? Biztosan igen, és ez mindig új ajtókat nyit meg, hogy még tovább tanulni, képezni magamat. A büszkeség az talán valóban az, mint említettem korábban, hogy felnövekvő generációkat látok, akiknek olyan tereket nyitottunk meg, ami nem gátolja abban, hogy esetleg gyengébben lát, és mégis olyan szakmát tud választani, ami az övé. Te talán ezt a segítségnyújtást. Milyen terveid vannak még a jövőre, amit esetleg megosztanál velünk? Folyamatosan van mindig valami, de legelső körben a fejlesztések, az innovatív irányban, képzésekben, az üzletfejlesztésekben időnként ugye át szoktuk alakítani az üzleteket, mind belsőleg, külső megjelenésben, tehát ezeket így folyamatosan szeretném. Továbbra is fő célom, hogy a személyzeti eszközök, gépek folyamatos cserélés alatt legyenek, az olyan eszközök, ami mondjuk egy magas árkategóriát képvisel, az előbb-utóbb elérhető legyen a többi üzletünkben is, úgyhogy ez irányban. Kedves Annett, köszönöm szépen a beszélgetést, és sok sikert kívánok a további terveidhez is. Köszönöm szépen, én is köszönöm a meghívást. Nézőinknek pedig köszönöm szépen, hogy ma is velünk tartottak. Tegyenek így legközelebb is, mert annyit elárulhatok, hogy az is egy nagyon izgalmas beszélgetésnek ígérkezik. Addig is ezt, valamint az összes korábbi részt visszanézhetik YouTube csatornánkon is. További szép estét kívánok!